Sziasztok! Hol is kezdjem, ez az egy videóm, ami magyar nyelvű lesz, mivel ez valakinek szól és valakiknek szól, helyesebben személyeknek, Móninak, Csilinek és Tapinak. Mónit úgy ismertem meg, hogy édesapám elhunyt, és a többit nem részletezném, mivel nem videóba való téma, és el is térnék tőle. Móni egy nagyon kedves, szerény, talpra esett embernek ismertem meg, állandóan mosolyog. És minden esetben szereti a kutyákat és az állatokat. Móni egy hihetetlen szeretett bomba és egyben egy nagyon fura személyiség. Miért kedveltem meg, miért lett szimpatikus? Pont ezért, mert olyan fura, mint én, és hihetetlenül tud szeretni. Mikor édesapám meghalt, a szívem ezernyi szilánkra esett szét, nem nagyon tudtak segíteni rajtam. De akkor jött Csili és Móni és Tapi, akik segítettek elkezdeni visszarakni a szilánkokat a helyére. Móni kedvessége, mosolygása, Tapi az örök mozgójátékossága és Csili örök szeretette és kutyapuszijai segítek felállni a földről. Mára már Móniban, ahogy mások mondják, megtaláltam nagy testvért, a nővért benne, akire felnézhetek. Mónit a nővéremnek tekintem, aki már szívem része akarva, de akaratlanul is. Köszönöm, Móni, Csili, Tapi.